Na hello, sziasztok! Csácsomi csörtész, a csokoládé és traktorkerék, hogy legyünk stílszerűek. Hát, nem is tudom, hogy hogy kezdjem ezt a videót, meg igazából nem is vagyok benne biztos, hogy ez fel fog kerülni. Leginkább így magamnak gondoltam, hogy nosztalgiázok egyet, de lehet, hogy ez kicsit el fog burjánzani, és fogok ebből egy videót csinálni. Hát meg már veszem is fel, úgyhogy már elkezdődött ez a folyamat. 8,5 évvel ezelőtt kezdtem farming szimulátorozni. Jobban mondva, egy kicsit még korábban, csak ekkor volt az a pillanat, amikor elkezdtem ezt a FSH Modding 5.0 alsó új lapmapot, FS15-be, és így nagyon sokat gondolkozok azon, hogy mi volt másképpen akkoriban, és magamban is keresem azt a dolgot, hogy mi volt az az érzés, ami jobban motivált, hogy FS Farming Simulator videókat csináljak. És ez a videó, amit most elkészítek, ez egy kicsit ilyen több rétű lesz. Több dologgal fogunk foglalkozni. Többek között szeretnék újra visszatérni FS15-be, alsó újlakra, mindenképpen ebben a részbe. Megvettem megint a Farming Simulator 15-öt harmadszor, srácok. Egyszer ugye már megvettem eredetiben, még akkor dobozosban. Azt odaadtam a közönség találkozón egy nézőnek, mert nem volt meg neki, elvittem neki, és azt konkrétan azt így kezébe adtam. Utána megvettem megint, azt hiszem, hogy dobozosban az is elkeveredett, és most megvettem néhány nappal ezelőtt megint most már Steamen, úgyhogy ez valószínűleg, hogy meg fog maradni. És megint felraktam az FSH Modding 5.0 mapot, és így végigjártam. És akkor, amikor így végigjártam, akkor gondolkoztam azon, hogy mit érezhettem, amikor először itt voltam. És én megnéztem ezt a videómat az első nap a TS-be, ami tényleg 8,5 évvel ezelőtt került fel, és hihetetlen, hogy milyen gyermeki lelkesedéssel csodálkozok rá mindenre. És valahol szerintem a farming szimulátornak a legnagyobb ilyen szépsége és legnagyobb előnye az volt, amikor FS15-be elkezdődött ez a grandiózus mod készítési mizéria, hogy mindenből is készült mod, és ide akarok kiukadni, hogy mi változott azóta. És miért érzem azt, hogy mindig hiányérzetem van az új FS részekkel kapcsolatban, de lehet, hogy ezt nem is a játékokba kellene keresnem, hanem magamban ezt a kérdésre a választ, mert egy nézőm még egyszer megfogalmazott egy nagyon érdekes dolgot, hogy attól, hogy te nem látod jónak a dolgokat, az nem biztos, hogy amiatt van, hogy azok a dolgok rosszabbak, hanem igazából nem a dolgok változnak, hanem te változtál. És egy nagyon jó ilyen példát hozott fel erre, leírta azt, hogy emlékezz vissza, hogy milyen volt az, amikor először kimentél mondjuk a kertbe, és megláttad a virágokat. Minden egy nagyon színesnek tűnt, nagyon érdekesnek. Felnéztél az égre, láttad a felhőket gyermekkorodba, és az olyan nagyon érdekes volt, beleképzeltél mindenféle alakzatot, gyönyörű volt. Amikor először láttál mondjuk egy, hogy maradjunk a témánál, egy rábastelget, rácsodálkoztál. Amikor meg először megérintetted egy traktornak a kerekét, a gumin, ahogy érezted a tapintását, az nagyon csodálatos volt. És még mindig ugyanolyan csodálatos minden, ugyanolyan szépek a virágok a kertben, ugyanolyan szép az ég, és nem a virágok, és nem az ég, és nem ezek a dolgok változtak, hanem az emberek változnak. Ugye, hát megszokjuk ezeket a dolgokat, és nem értékeljük talán, nem látjuk olyan szépnek ezeket. És visszanéztem ezt a videót, és tényleg nagyon érdekes volt számomra, hogy hogy rácsodálkozok. Minden apróságra, pont itt ezen a részen, amikor itt mentem, akkor így az oszlopok, még az oszlopokra is rácsodálkoztam, hogy mennyire valósághűek, tényleg mennyire autentikusak, és mennyire olyanok, mint ahogy valóban a valóságban is, Magyarországon ugye ezeket meg lehet találni. Hú, basszus, miről akartam még ezzel kapcsolatban beszélni? Igen, és letöltöttem, megvettem, és úgy értem, hogy Steamen letöltöttem, és újra bemodoltam ezt a játékot is. Van egy olyan érzésem, hogy szeretnék vele játszani, csak valamit majd mindjárt beszélünk még erről. Segítsetek benne, hogy esetleg milyen dolgot kezdjünk el. Mert
Mindjárt elmondom, hogy mi a legnagyobb problémám szerintem az FS részekkel és magával a farming szimulátorral. Na, de akkor menjünk be a játékba. Meg is jöttem, srácok! Hoztam néhány autentikus gépet, amit látjátok, ami régebben is a sorozatban szerepelt. Hát körülbelül az összes jármű egy ilyen full nosztalgia számomra. Természetesen a teljesség igénye nélkül vannak itt a gépek. Minden egy járművet nem tudtam prezentálni számotokra. Hoztam ide egy-kettőt is, megnézzük őket. És megpróbálom azt boncolgatni, hogy miért éreztem azt mindig, hogy az FS 15 volt számomra, és az a durva, hogy akármennyit is fejlődött a grafika, mert fejlődött, tudom, hogy fejlődött, a mechanikák fejlődtek, a fizika fejlődött, de nekem mégis mindig a Farming Simulator 15 adta meg azt az igazi retro feelinget, amit megkaptam, amit 100%-osan megkaptam, és a következő részek azok nem tudták überelni ezt, és megpróbálom megfejteni, hogy miért lehet ez, és természetesen körbejárjunk a mapot, és beszélünk még egy csomó dologról, úgyhogy maradjatok itt, hogyha van kedvetek. Ugye ő volt a legelső traktor, amit ebbe a sorozatban 8 és fél évvel ezelőtt megvettem, ugye a 80-as kiskabinos MTZ. Mindenképpen több vonatkozása is van annak, hogy miért ezt választottam akkor. Ugye édesapám egy 82-es, igaz, hogy nem 80-as, egy 82-es kiskabinos MTZ-vel dolgozott, és gyakorlatilag én egy ilyen traktorban nőttem fel. Ugye erről már nagyon sokszor, számtalanszor beszéltem, hogy amikor én nem tudtak hova rakni, akkor mindig vele utaztam, tehát az összes nyári szünetet, téli szünetet, mindenféle olyan dolgot, amikor iskolai vagy óvodai szünet volt, akkor gyakorlatilag vele töltöttem, a legkisebb koromtól kezdve. Hát igen, itt van a Rabensteiger, ami mindig ilyen csodálat volt számomra. Hát aki nem látott élőben Rabensteigert, az nem is tudja elképzelni, főleg hogyha munka közben, vagy pedig mellette megy el, gyakorlatilag amikor remeg alatta a föld, és tényleg ez, meg az hozzátartozik ugye, hogy ez egy magyar gép, az is egy gyönyörű dolog. Hát ez meg szerintem egy formatervezési remek, gyönyörűen néz ki, körülbelül úgy néz ki, mint egy sugárhajt, én mindig arra emlékeztetett, hogy a régi MiG-21-esre emlékeztetett, aminek gyakorlatilag hasonló volt az orki képzése, ugye ő neki volt egy ilyet, mivel ugye itt volt elől a hajtóműnek ugye a beömlő nyílása, de viszont volt egy ilyen orkupja is még ezen kívül. Hát 82-es nagykabinos, a szomszédumbált folyamatosan Vitus Imre bácsinak volt a traktorja, ő egyébként permetezős volt, ugye a régi TS-ben azért ki voltak így osztva a feladatok, ő mindig a permetezőt húzta, meg hát nyilván más munkát is végzett, amikor nem kellett permetezni. Őt mindig csak úgy neveztük a gyermekkoromban, hogy a Krisztál. Soha nem tudtam, hogy Zetor, mert ugye régen, ha jól emlékszem, bár nem lehet, hogy nem pont ez a típus volt, sőt nem ez a típus volt, de fenn volt ott fölül egy Krisztál felirat, ha jól emlékszem is. Emiatt mindig csak Krisztálnak nevezték. Ja, hát ő is volt, ő a sorozatban, viszont ő a faluban nem volt élőben, talán nem is láttam ilyen traktort. Hát az IFA az, gondolom nem kell bemutatni. Viszont ő se volt egyébként, viszont rohadt autentikus tud lenni szerintem. Nagyon bánom, hogy forsitet nem hoztam kombájnokba, de hoztam egy ilyen dominátort, ami megint egy iszonyat autentikus gép. Hoztam egy ilyen, hát egy ilyen, szerintem ilyen homemade bálahordókocsit, bár lehet, hogy nem teljesen homemade, bár nem tudom. Meg hoztam néhány pótkocsit, ami szerintem mindenkinek azért megdobogtatják a szívét. Meg van egy ilyen leharcolt 82-es nagykabinosunk, amiről hiányozik egy-két alkatrész, és viszont itt meglátható ugye a kormánymű, hogy működött ebbe a traktorba. Ott van az a kormánymű szerkezet. Ja, gyönyörű, csodálatos, és a map is csodálatos, és én már járkáltam itt, mielőtt elkezdtem a videót, és tényleg egyszerűen gyönyörű ez az egész. Főleg most már 4K-ba tudom játszani, 60 FPS-ben, nem véletlenül, azért ez egy nagyon régi játék most már, lassan 10 éves, de valahogy még mindig van egy olyan feelingje, amit nem tud visszaadni nekem az új Farming Simulator generáció. És gondolkoztam sokat, hogy vajon miért. Szerintem egyébként, főleg emiatt az autentikus kopotta stílus miatt,
főleg ami miatt a grafika nem tudta meghaladni a korát, és nem tükröződnek a járművek. Tényleg, ezek a matt textúrák, amik léteznek ezeken a járműveken, ezek nekem retteltesen tetszenek. Nagyon sok új farming szimulátorban ugye már gyakorlatilag nem ilyen részletgazdag textúrákkal dolgoznak, hanem konkrétan csak színekkel, és nem volt, nincs az, hogy az utolsó rozsdafoltot is látod a járműveken, az utolsó kopást is látod ezeken a járműveken. És ez a matt festés, ahogy a nap kiszívta meg ugye a munkának köszönhetően így néz ki, ahogy kinéz, szerintem ez talán az, ami leginkább nekem okozza azt, hogy bele tudom élni ebbe a környezetbe magam. Hát nézzétek meg ennek a dútrának, ahogy ott ki van rohadva, ott le van rohadva a festék. Vagy pedig ahogy tényleg itt ennek a rábának is ez a kopottas, koszos, napkiszívta színe van, nem, egyáltalán nem újjak, hát erről nem is beszélve erről a portkocsiról, ez is szerintem egyszerűen csodálatos. Minden rozsdás, minden kopottas, minden iszonyatosan autentikus, és ezt valahogy nekem nem tudja hozni akár még a Farming Simulator 22 se, ezt a feelinget, amit tud adni ez a grafika, és szerintem leginkább ennek a grafikának köszönhető az, hogy leginkább bele tudtam élni magam ezekbe a játékokba, vagyis ebbe a játékba, a Farming Simulator 15, mármint ezekbe a videókba. És ez ugye... Többen írtátok, hogy például a Farming Simulator 22-höz is van ugye alsó új lakmap, én megnéztem. Valahogy ott már nem illeszkednik, valahogy úgy nem egy koherens egész ez az egész kép, amit így elénk tárul. De szálljunk be az egyik traktorba, aztán menjünk egy kört vele, gyerekek. Ja, raktam be egy manuális indítás módot, ahol még az izítást is meg kell várni. Viszont egy kicsit lejjebb veszem a hangerőt, hogy valamit halljatok is belőlem. Körbejárjuk a dolgokat, és eldöntjük, hogy legyen ebből egy sorozat. Úgyhogy igen, nagyon sokat gondolkozok rajt. Egy dolog az, ami nem hagy nyugodni ezzel kapcsolatban. Én nagyon szívesen csinálnék ebből egy ilyen igazi nosztalgia sorozatot. Igazi mesélős, igazi autentikus sorozatot. Egy dolog eszembe jutott ezzel kapcsolatban, hogy azok, akik ezt nézték, ezt a sorozatot, azok valószínűleg már kihullottak. Lehet, hogy te, aki nézed most ezt a videót, ezt nem is tudod, hogy miről van szó. Vagy pedig, hogyha tudod, akkor már felnőttél. Az a nagyon durva, hogyha még 10 éves is volt az az illető, 10 éves, aki nézte ezt a sorozatot annó, az most már felnőtt. És hogyha például 14 éves volt az az illető, vagy 15 éves, aki nézte ezt a sorozatot annó 8 és fél éve, ő neki már lehet, hogy családja van. Ez egyszerűen nekem számomra felfoghatatlan, mert ez körülbelül nekem olyan érzés, mint hogy tegnap lett volna. És többek között azért is gondoltam, hogy megcsinálom ezt a videót, mivel így elkezdtem TikTokozgatni, de tényleg csak így néha így belépek live-okba, meg beszélgetek, de ugye a saját nevemen már, mint Keeper the Tank néven, és folyamatosan, ha belépek egy live-ba, ahol megy a Farming Simulator, körülbelül 80%-ba beköszönök és megemlíti a streamer, akár kicsi, akár nagyobb is, hogy szia Keeper, basszus, néztem az alsó újlak sorozatodat, és te voltál az, aki motivált arra, hogy elkezdjek ezzel erről videózni, erről a játékról, meg te motiváltál, hogy vegyem meg a Farming Simulator. És ez tényleg, ez nagyon jó érzés, ez nem egy ilyen önfelszopás akar lenni, hanem köszönöm szépen mindenkinek, aki így gondolkozik, hogy bármilyen szinten, akár csak játék szinten is, vagy akár videózás szinten is ugye úgy gondolja, hogy motiváltam, vagy bármilyen pluszt is sikerült neki adnom. Na induljunk neki a jó kis MTZ-nkkel. Úristen, ez volt az első, amivel így kimentem ezen a kapun, és az volt a durva, visszanéztem ezt a videót, nem akarok bevágni belőle részleteket, mert igazából meg tudjátok nézni, ha akarjátok, mert ez nem ilyen rácsodálkozás saját produktomomra videó, hogy azt is néztem legelőször, hogy rácsodálkoztam arra, hogy borsod is raklapok vannak itt, meg ugye arra kocsmára rácsodálkoztam, és
lehet, hogy ez is egy kicsit már ugye nem olyan újdonság, ugye rengeteg mod van ehhez a játékhoz, főleg ugye az újabb verziókhoz, bár én megmondom őszintén, ha moderek is pontosan úgy érezték és gondolkoztak, ahogy én, és miért ne gondolkoztak volna így, mert őnekik is ugyanolyan újdonság volt az, hogy ilyen most már ugye az FS15-höz ilyen nagyon jó kis modokat tudtak összedobni, akkor szerintem nekik is a lelkesedésük az ugyanolyan szinten nagy volt, és ugyanannyira örültek annak, hogyha tudták ezeket a modokat megvalósítani. Tudom, hogy egyébként a régebbi verzióhoz is voltak modok, de szerintem itt a 15-ben volt az, hogy elburjánzott már ilyen szinten, és ilyen szintű modokat ugye készítettek. Na, menjünk gyerekek! Ja, és emlékszem, itt futkoztam össze-vissza, rácsodálkoztam az emberekre. Az a csaj az mindig tetszett. Ő volt a Mari. Meg olyan tök jó sandbox jellege volt ennek az egésznek. Ugye rendesen oda tudtál menni a pénzfelvételhez. Itt volt a busz megálló, ugye, ami szintén autentikus volt. Hát itt nem is tudom, hogy hány órát eltöltöttem ezen a mapon, de nagyon jó volt. Egy dolog nem tetszik ezzel a mappal kapcsolatban. Tényleg. Egyetlen egy dolog, az pedig az, hogy a fölnek ugye az összes a te tulajdonodban, és nem is tudod eladni, és nem is tudod megvenni őket. Emiatt gyakorlatilag a kihívási faktor az nem jó, mivel gyakorlatilag rengeteg munkád lehet, bármit tudsz csinálni, és rengeteg pénzt tudsz termelni. És ez nekem soha nem tetszett, hogyha nincs kihívás egy játékban, akkor gyakorlatilag olyan, hogyha becsitelek meg annak pénzt, és akkor örülök magamnak, és akkor jaj, de jó, meg vagyunk. Ennyi volt a játék. Szerintem ez nem jó dolog, és ezen a mapon sajnos ez nem jó. Tudom, egyébként az újabb verziókba már belekerült az, hogy ugye a földekkel tudsz üzletelni, viszont itt még nem. De gyerekek, most mondjátok meg, nézzétek meg ezt a grafikát, most ez nekem tűnik úgy, hogy ez sokkal realisztikusabb, ezzel a kopottos textúrával, meg mindennel, vagy pedig nekem van ilyen, én vagyok ilyen nagyon elfogult ezzel a verzióval kapcsolatban. Szerintem ez böszben jó. Jaj, meg ezen a földúton mennyit mentünk, gyerekek, erre muszáj levedd el. Meg mindenhol ugye vannak ezek a szemetek, meg van, ahol ilyen hűtőszekrény van bedobva a bozótba. Nem tudja, jó. Meg itt ugye először rácsodálkozhattunk azt, hogy ilyen jól kis mozognak ezek a gépek. Egyébként valamilyen szinten a fizikai szerintem itt egész kellemes volt. Itt azért nem az volt, hogy ilyen nagyon könnyűnek tűntek a gépek. Nem tudom, hogy mi az oka ennek, de megfigyelitek, itt nem érzed annyira könnyűnek ezeket a járműveket. Valahogy talán egy kicsit jobban tapadnak az úthoz, lehet, hogy egy icipicit ideálisan is. De ugye itt is meg tudnak rúgni természetesen, meg minden. Ja, és amikor legelőször elkezdtem ezzel játszani, rendesen itt végigolvasgattam ezeket a kérdőjeleket, hogy mit kell csinálni, mert kb. Ilyen halál noob voltam ugye magával a játékkal kapcsolatban is. Ugye én az előző verziókkal nem játszottam. Jaj, de imádtam egyébként, ide lehetett beborogatni ugye a kukoricát, ez is nagyon jól meg volt csinálva. Majdnátok, állítsuk le egy kicsit a traktort. Hát nagyon jó. Szerintem nekem ez valahogy nagyon tetszik ez a jellegű grafika. Egy kicsit ilyen retro, nem is tudom, hogy fogalmazzam meg ezt az egészet. Van egy feelinge, ez olyan, mint a Mafia 1-nek is volt egy olyan grafikai stílusa és egy olyan, olyan vibe-ja, aminek köszönhetően, hogyha nem is ismered azt a játékot, de egy részletet mutatnak belőle magából a grafikából megmondott, hogy ez milyen játékból származik. Aki Mafia egyezett, az tudja, hogy miről beszélek, az a tipikus lengyel, vagy nem is lengyel, ugye? Lengyel grafikai stílus. Meg itt is egy csomószor szerintem használták azt, hogy befotóztak ugye textúrákat, nem úgy rajzolták meg, és azokat illeszgették fel bizonyos helyekre, emiatt ilyen epika autentikus az egész. Vagy nem tudom, vagy pedig nagyon jó munkát végeztek azok. Hát ez az ajtó, ez biztos, hogy be van fotózva, nézd meg. Jó, mert közelről már egy kicsit kevésbé részletes, kevésbé éles. Meg ugye lehet kapcsolni a lámpát a telepen, az is nagyon jó, az éjszaka is rohadt jó néz ki ugye ebbe a játékba. Sőt, ehhez rengeteg olyan mód van,
ami ugye ilyen nagyon befolyásolni tudja a játékmechanikát. Például ebben benne van az, hogy korom sötét van éjszaka. Arra emlékszem, hogy az egyik sorozat részben, vagy talán live-ba, olyan szinten sötét volt, hogy a kukoricásban nem találtuk meg az ifát. Ezt emlékeztek vele? Nem tudom, emlékeztek-e. Ja, de van lampa egyébként. Nagyon jó. Meg ugye ezen a mapon van egy olyan funkció, hogy tudod javítani a gépeket, és romlik is az állapotuk. Szerintem az is marha jó. Meg ugye ehhez a verzióhoz, a Farming 15-höz már ott volt a manual attachment mód, ugye ehhez már ugye létezett vonórúd mód, vontatókötél mód, meg mindenféle csodálatos dolog. Ezt nem tudom, az óval lehet kinyitni, vagy mivel? Várjál már. Nem tudom, hogy lehet kinyitni. Ah, itt kell open door-t nyomni, igen. Ugye itt tudtad megjavítani a járműveket, és ugye az pénzbe került, és rendesen ilyen volt egy ilyen menü, amivel ugye ki tudtad listázni, hogy mit szeretnél javítani, vagy mennyi pénzért, vagy mennyi pénzbe fog kerülni, meg mindenféle. Szerintem ez nagyon, ez valamiért nekem annyira megfogta fantáziámat, hogy amint ezt megláttam, ezt a mapot, egyből belevetettem magam. A zászlót mondjuk lehet, hogy kicserélném. Áttextúráznám régi verzióra, ugye? Még a milyen kádáros zászlóra. Új gyerekek, meg ja, vannak ilyen autentikus poszterek. Úgy gyerekek, mennyit játszottunk ezen a mapon? Egy kicsit összefolynak az emlékek, mert ugye Farming 17-ben is talán volt valami csökevényes. Szuper. Verziója. Meg ugye a Farming 19-ben is, és a Farming 22-ben most is van egy verzió, amivel működik. Hú, itt kezdtem el először szálltani, emlékszem rá, srácok. Itt mondtátok először, hogy hogy kell szálltani. Már igazából azt nem tudtam, fater takarbányos volt. Soha nem csináltam azt. Ó, itt még neki ilyen szinten így blokkol a növényzet. Jajajajaja. Ja, ezen az úton mennyit jártuk, itt van kidobva. És itt lehet, ott silóztam először ebbe a játékba. Ez nekem egy ilyen full nostalgia faktor. Hogyha gondoljátok, nem tudom, most erről akartam még beszélni, hogy szeretnétek, hogyha egyáltalán legyen ebből egy nosztalgia sorozat, vagy pedig hagyjuk meg ezt az állapotban, ahogy abba hagytuk, meg ahogy játszottunk vele. Mondjuk úgy, hogy ne roncsunk az élményen. Jó, magyar vonat mi, nagyon király. Fú, de jó. Meg jó nagy ez a map egyébként, rohadt nagy. Meg ez a TS telep, ez nagyon, nagyon autentikus. Jaj, a Follow Anna volt a izénk, egy darab marhánk volt. Hát azt nagyon nem maxoltuk ki itt a dolgokat. Inkább csak ilyen kocamódjára csináltam. Főleg Farming 15-be. Később azért már talán jobban belefolytunk. Ja, és hogyha esetleg szeretnétek ebből a sorozatot, valami kis retro style-t, akkor hogy legyen? Itt voltak régen mosógépek, valamire emlék, és nincsenek meg. Mint hogyha ide lettek volna beledobálva, pedig ez ebbe a verzióba volt, a 15-be. Nem? Ide félre voltak dobva ilyen izenek. Traktorral kellett volna jönnöm, mert akkor jobban láttam volna. De szerintem lehet, hogy itt valahol vannak, csak ez a nagy gyepű ez. Ja, viszont ki lehetett vágni már. Ah, itt vannak, ki van dobva a szemét, ez annyira király. A sit ki van dobva. Régi hűtőszekrény, kanapé gyerekek. Hát ez tipik, nem? Tipik magyar valóság. Imádom, nagyon szeretem. Mindjárt bemegyünk egyet. Van hátsó kapu, ugye? Az a baj, hogy keverem egy picit a későbbi verziókkal, mert ugye a következő FSH map, az már el volt variálva. Jó, ez nagyon jó volt. De viszont tényleg iszonyatosan nagy ez a map. Ez ilyen böszme nagy. Ugye erdészkedtünk is, csináltunk ebbe mindent. Ebbe volt még ráadásul, emlékeztek arra? Valaki emlékszik még, amikor traktor pullingot csináltunk Farming 15-be egy dombon, és az egy live volt. Arra emlékszem, valami iszonyat, 1000 valamennyi néző volt egyszerre azon a live-on. Ez nagyon érdekes, nem tudom, hogy sikerült. Aha, itt. Ez jó.
Ez nagyon adja. Tök jó egyébként, hogy minden ugye még mutatja, hogy mit kell hova, mit kell raknod, mit kell csinálnod. Megmondom őszintén, hogy lehet, hogy újra kéne tanulnom Farming 15-öt. Mert egy csomó mechanika azért még itt eléggé ilyen fapados. Elég szögletesek a dolgok. Mármint nem a grafika, hanem maga a mechanika. Jaj, meg ugye úgy lehetett kiüríteni a krumplit, meg a répát, hogy itt alá kellett állni, az is mekkora feeling volt, gyerekek, nem? Emlékeztek ti arra? Jaj, meg volt a helikopterünk, itt szoktuk megtankolni. Úristen, mik nem voltak. Igen, itt van a napraforgó, aha, viszont itt van a krumpli, meg egy ugyanilyen van, az meg a izé, az meg a... Talán répa, vagy itt még nem volt répa? Itt meg itt a síló, hát ez meg egy ilyen full autentikus, nem? Ez tiszta rozsda, össze-vissza bennek a csövek, egy csomó használaton kívüli cső megy ide-oda. Várj, valami keverő is valahol volt. Vagy az nem ebbe a verzióba? Ú, basszus. Aj, folyamatos nosztalgia érzésem van. Meg ezekben, hogy bejelentés, és ugye úgy tudtál üríteni különböző kukoricát, meg mindent, ebbe igen kukoricát. Az is nagy feeling volt. Ja, abba a nagyba tudtad a búzát. Oda tudtad a bálákat hordani esetleg. Ott ugye tudtad tankolni a permetszert, meg a műtrágyát. Meg ez a madár csicsergés, minden. Bánom egy kicsit, hogy levettem a hangot. Várjátok, hát ezt hallani kell, basszus. Ez is hozzátartozik az élményhez. Ahogy fúj a szél. Ezt is biztos, hogy ugye úgy digitalizálták be, úgy vették fel, ennek is hatalmas feelingje van. Repülőgép hang. Hát ehhez egyébként rengeteg mod készült már, ehhez a verzióhoz. Tényleg olyanok, hogy ugye már helikopter modok, meg repülő, meg rengeteg olyan dolog, ami itt teljesen átalakítja a játékmenetet. Mármint olyan szinten, hogy ugye például mindez a szerelés, ugye az autószerelő mod, de lehet, hogy erre be kéne gorulni. Az, szerintem az gyárilag benne van. Most ez kicsit hangos lesz. Hogy az nincs benne gyárilag? Ez hogy működött? Várjál. Ajtó bezárása. Vagy oda kellett menni valami panelhez? Azért ez nem, ez nem, de. Hogy van ez, gyerekek? Hogy volt? Úristen, ezeket újra kell, saját videóimat újra kell nézni meg a végén. Volt egy autószerelés mód, de mondjuk lehet, hogy az nem, nincsen benne bekapcsolva. Lehet, hogy nincs bekapcsolva. Na jól van, mindegy, akkor azt hagyjuk. Ja, viszont rohadt autentikus. Meg egyébként vannak úgy, olyan kiképzett részek már itt ezen a mapon, ahol konkrétan el tudsz akadni, ugye vannak ilyen sáros részek. Nem tudom, azt tudjátok-e. Ez is szerintem egy tök jó feeling. Jó hangos most ez a szél, remélem, hogy nem zavaró. Itt hátul van egy, itt a kijárat. Jó, de jó. Meg a bálák. Meg a bunkersilók. Hát ebbe a verzióban már tök sok dolgot tudtál csinálni. Ugye a legnagyobb probléma vele talán a mesterséges intelligencia volt. Ugye a gépi munkás az nagyon nem tudott mit csinálni még magával. Ezek a hangok, ez kurva jó. Meg még egy dolog nem világos számomra. Elvileg bekapcsoltam én a forgalmat. De mégse láttam, várjátok, átugrunk egy másikba. Mégse láttam egy darab autót se, pedig azt hiszem, hogy ki is cseréltem. Oroszra. Vagyis nem is oroszra, hanem kelet-európaira. Ne érdekes, hogy nincsen benne.
Ja, lehet, hogy nem működik még minden modifikáció. Na srácok, nem tudom, gondolkozok rajt. Igen, és ami legfontosabb lenne számomra, hogy ezt a sorozatot így, ha azt akarjátok, hogy legyen, hogy írjátok meg, hogy igazából mi legyen a cél. Mert az a baj ezzel a mappal, ez nagyon jó, tök autentikus, tök szeretnető, meg minden szuper, csak gyakorlatilag nem tudsz benne olyan célt kitűzni, ami olyan érdekes lenne. Főleg ezekkel a földekkel vagyok meglőve, vagy pedig akkor megbeszéljük azt. Mari! Szia! Volt egy másik csaj is, valami szőke, ugye? Aj, de jó. Nagyon jó. Vagy pedig akkor úgy kellene megbeszélni, hogy a földek nem az enyémek, és mit tudom én, a földeknek az értéke, az mondjuk mindenképpen 100 000-be kerüljön. Tehát úgy tudjam munkálni a földeket, hogy én nekem meg kelljen menni. Várjátok, hogy volt a izé? Itt még az I betűvel kellett mindent itt elérni, ugye? Aha, szuper. Itt még nem voltak évszakok, be van tárolva egy csomó kacat, mondjuk azt dobnám el egyből. Itt vannak az árak, te, gyapjú, magok, műtrágya, tojás. Itt vannak a járművek, és itt van a map. Aha. Itt van a térkép. Na, ez a problémám vele, ugye, hogy itt nem lehetett még földeket vásárolni. Legalábbis ezen a térképen nem. Hogyha esetleg tudtok olyan módot hozzá, vagy bármint, ami... Amivel ezt meg tudom oldani, hogy a földek azok... Postahivatalba, az a magyar posta. Hogy beszalsz neki. Újságáros gyerekek. Hát lehet venni a izét, a Bravót, a szerelem szex gyengétség, Gevi. Magyar posta, hát ez mekkora feeling. Mit lehetett telefonálni? Segélyvonal, jaj, baze! Hogy mit, basszus, itt van a izé, mekkora király. Itt vannak a tutoriálok. Segélyvonal. És rendesen baze, bedobja az érmét, erre nem is emlékeztem. És ugye itt tudsz a bankkal kapcsolatba lépni. Kobolt. Hát ez nagyon nagy feeling. Ó, itt van egy csaj. De ez az izét is, a brét is. Izével fogja meg, szalvétával, ez nem jó fajta. Ott a tojást ott tudod eladni, mekkora krumpli, minden hagyma ott van, nagyon stílus. Meg ugye egy csomó, jaj gyerekek, ide mindig be kellett tolatni, erre emlékezni, itt a szőke! Áj, ez is jó volt, ez mindig karcolta itt a kerítés, meg minden egy egyébként. Búzát, kukoricát vennék, ugye ide kellett betolatni, itt szoktuk eladni. Hát ennek a háznak a textúrája az kicsit bemaradt a mosógépbe, de ez, figyeld. Azért van feeling, mi? Ú, gyerekek, nagyon jó. És a faluba is tudod kapcsolni ugye a világítás, van egy ilyen kardelláber. Az a barna csaj az jobb, nem? Azért az jó. Ezek a tűzcsapok, meg minden. Ez feeling gyerekek, nagyon feeling. Épülőház betonkeverővel. Kint száradnak a ruhák. És itt hangja is van, hogy itt épül valami. Hát ez a map ez azért odabaszott. Ja nem, itt van valami. Aha! Itt vannak dolgok. Itt soha nem jártam. Farkaskutya. Azt a betyár, mi a franc az gyerekek? Sütik a zsír! Gyerekek, ezt itt szerintem a módkészítők egyszerűen imádták ezt a mapot, amikor csinálták, abban biztos vagyok. Minden apró részlet tök jó ki van dolgozva, és abba gondoljatok bele, hogy ez konkrétan egy 10 éves játék. Tehát ezt, amikor csinálták, akkor sokkal inkább korlátozottabbak voltak ugye a lehetőségeik a módkészítőknek.
Hát nagyon jó. Itt egy MTZ-ben, ugye ezt nem lehet használni, az ilyen decoration. És itt lehet kapcsolni a faluba a világítást, hogyha akarod. Ugye? Igen. És ha bekapcsolod, még mindig belagol. Ez még mindig ugyanúgy belagol, amikor bekapcsoltad a világítást, amikor betölti a fényeket, úgy volt. Ez jó. Marha jó. Nagyon kajak. Na, gyerekek. Ja, itt meg volt egy olyan hely, ami szerintem a magának, a gazdának lehet a lakása, mert ugye itt vannak ilyen gépszínek, meg minden. Lehet, hogy azt is lehet csinálni, hogy innen indulsz. És ugye nem egyből. És nem egyből a izéből, nem egyből a TS telepről. Az is egy tök jó ötlet lenne, hogy a TS telep mondjuk X összegbe kerül, a földek azok, mit tudom én, ennyi összegbe kerülnek, és úgy kell kinőnünk, hogy meg tudjuk venni a TS telepet. Hú, nagyon jó. Jó van ez, gyerekek. Várjál, nézzük meg a mapot. De még nem volt külön map gomb, bassza. De durva. Nem is tudok zoomolni, basszus, a mapon. Nagyon, ez ennyi van, gyerekek. Növekedés, termésfajták. És ennyi? Növekedés és termésfajták, tessék. Nincsen nagyon bonyolítva, gyerekek. Nyilván itt van még egy fül, ami járművek vannak. Ez te jó van. Ennyi volt a mapunk. Fú. Ja, hát ez még egyszerű volt egy kicsit. Meg egy kicsit inkább ilyen tényleg ilyen szögletes. Ilyen nehezebb. Nos, kacok! Ha akartok retro sorozatot, FS15-be, most leszögezem FS15-be, én nem akarok FS22-be játszani ezzel a játék, bármint ezen a mapon. Ha FS15-be akartok retro sorozatot, akkor annyit esetleg, ha van ötletetek, hogy oldjam meg azt, hogy legyen folyamatos kihívás, hogy a földeket mondjuk nekem kelljen megvenni, hogy esetleg akkor kitűzzük, hogy melyiknek mennyi ára van, vagy ilyesmi. Meg hogy mégis milyen legyen, meg hogy akarjátok-e. Úgyhogy tényleg köszönöm szépen mindenkinek, aki akkor itt volt, 8 évvel ezelőtt, köszi annak, aki most itt van. Lehet, hogy az újabb generációnak ez az FS15 annyira nem adja, nekem viszont nagyon adna. Ja, még annyit el akartam mondani, hogy a 100 év a mezőgazdaságban az lesz. Nagyon ráfüggtem, ugye látjátok a Seven Days to Die-ra, napi szinten csinálok belőle videót. Tudjátok, hogy mindig olyan voltam, hogy amivel szeretek játszani, azzal játszom. Igaz, hogy annak, hát az abból is látszik, hogy szeretek játszani vele, és nem nézettségre megyek, mivel annak a legrosszabb a nézettsége, szerintem. Ever a csatornán. Szóval, igen, nagyon ráfüggtem, szeretem azt a játékot, de lesznek FS részek. Viszont FS15 retro sorozat alsó újlakon, írjatok ötletet, hogy akarjátok, vagy nem akarjátok, vagy hogy legyen. Na, köszönöm szépen figyelmet ebben a kis visszatekintésben. Köszi, hogy itt voltatok velem. Sziasztok!